Köszönjük szépen. A karmester Marcel, most így lemarcelozom, de majd a teljes nevét is elárulom a végén, most még azért csak úgy adagolom. Azt mondta, hogy ma este örömzene lesz, nem tudom, honnan tudta. Én is azt gondoltam, de nem tudom én se, hogy honnan tudtam volna. Úgyhogy most már kialakul ez így szépen. És akkor még megyünk tovább. Van még. Úgy újabb programzene következik, és köze van ennek az újabb programzenének. Az egész minden zene, programzene persze, csak ez így jobban hangzik, hogy ide a Duna völgyéhez, hiszen tűzijáték zene következik. Másfél éve fölkértek, hogy írjam meg az augusztus 20-ai budapesti tűzijáték zenéjét. Nos hát, megírtam, el is hangzott, de lásd csodát, megint játsszuk, közben meg tűzijáték már nincs. Ja? Hál' Istennek, a zenéknek néha ez a sorsuk is megadatik. Tényleg nem fogunk most itt pufogtatni. Na de aztán majd egyszer megint valahol, valamikor. Lényeg az, hogy akkor ott Miklós Erika közre hathatós közreműködésével szólalt meg már ez a zene. De élőben tulajdonképpen még soha. Ez még soha. Eljött az ideje ennek is, mert egyébként meg amik eddig szóltak muzsikák, azok is élőben hangzottak ám el. Persze. Ingo. Jó, ezt azért kell hangsúlyozni, mert egyébként tudjuk, hogy nagyon szeretik a döglött koncerteket is manapság. Ezt onnan gondolom, hogy van az egyszerű kukoricaföldi paraszt eszem mondja, hogy van döglött koncert, mert sokszor látom kiírva, hogy élő koncert. Hát akkor van döglött is, nyilvánvaló. Most ez nem az, most ez itt él. Dobog, és alig várja, hogy eljátszok. És akkor nos hát, az a címe ennek a dalnak, hogy zöld erdőben, azaz utitárs.
Thank you.